200-at mész. 200 szépen a jobb nyomot választod. Ilyen nagy esésünk, megmondom őszintén, azért még nem volt, tehát abszolút ez vezeti most a top listát, remélem, hogy nem is lesz. 12 évig nem estünk ki a Dakarokon, illetve az Afrika részen. Most sajnos előfordult, 2003-ban volt az utolsó ilyen, és hát remélem most újabb 12 olyan év jön, amikor megint nem lesz problémák, és így megyünk. Körülményekhez képest, ahogy mi ott belecsapottunk, vagy belevágottunk abba a homokfalba, ahogy megállt ott az autó, amekkora ütést kaptunk, ahhoz képest mindenképp azt mondom, hogy jól vagyunk, folytatni fogjuk, és nem történt olyan komolyabb baj, ami maradandó károsodás lenne bennem, a Laciban vagy az autóban. December 31-e óta kétszer megoperáltak, és itt vagyok veletek, tehát azt gondolom, hogy ez egyfelől a magyar profi orvosok munkáját is dicséri, valamint azt, hogy ezt a versenyautót nagyon jól rakta össze a csapatunk. Úgyhogy hálás vagyok a sorsnak, hogy itt lehetek veletek, és minden jó. Ebből a nézetből minden jó. Kicsit fáj a derekamnak. Az Abu Dhabi Desert Challenge lesz március végén az első olyan sivatagi verseny, ahol visszatérünk. A Laci nyilván nem lesz még márciusban abban az állapotban, hogy bejöjjön mellém a versenyben. Úgyhogy valami olyan navigátort keresünk, akinek azért van valami tapasztalata a sivatagban. A nemzetközi szinten is természetesen körülnézünk, és a Laci mindenképp azért a csapat mellett lesz, és ott lesz velünk a sivatagban, úgyhogy segíti majd a csapat munkáját. Az orvosok egy olyan hátat építettek nekem, ami alkalmas arra, hogyha végigcsinálom megfelelő rehabilitációt, akkor ez alkalmas legyen arra, hogy sportoljak vele. Ez egy keserves és hosszú folyamat, de mindenképpen szeretnék gyorsan, de a megfelelő időben visszatérni. Se nem gyorsabban, de nem akarok túl sokat várni se, tehát hogy az időt viszont az meg sokat kell dolgozni, de ez megvan bennem ennek az akarata, úgyhogy rajtam áll. De Balázs alapban maradtunk még a kórházban, hogy ezt így nem nagyon lehet abban hagyni így valamit így befejezni. Nyilván újra neki fogunk ennek futni, még talán nagyobb elszántsággal, mint eddig tettük. És remélem, hogy ennek meg lesz az eredménye. De az idejét ki kell várni.